jó helyzetben van, ha a külső közlekedési kapcsolatot nézzük. Mind autópályában, mind vasúti kapcsolatokban azt gondolom, hogy méltán mai méretéhez és dinamikus fejlődés üteméhez tekintve a kapcsolatok rendelkezésre állnak, ám ezek elvileg állnak rendelkezésekre. Kérdés, hogy ki tudjuk ezeket használni, vagy megfelelően tudjuk ezeket kihasználni. Ugye erre már Kisgyörgy Lajos előadásában utalt, és fölfedett bizonyos problémákat, illetve megoldási javaslatokat is tett. Én magam úgy érzem, hogy érnél legalább ugyanekkora probléma az a belső hálózatszerkezet, amivel ma rendelkezik, és ez elsősorban, itt már korábban is hallottunk róla, abból a városrendezési, település szerkezeti adottságokból következik, ami Érd fejlődését jellemezte. Ugye hát Érdre az ingázás, mint életforma, nyugodtan mondhatjuk, hogy jellemző, adódik ez Budapest közelségéből. Ha ezt a térképet nézzük, az a kis fehér volt Budapest, és körülötte van az az agglomerációs gyűrű, ahonnan a sötét szín meg a kiemelkedő oszlopok magassága az ingázók mennyiségét jelöli. Hát jól látszik, hogy Érd az messze-messze a legnagyobb ingázó forgalmat generálja Budapest irányába. Ugye hát vannak eredmények, nem tagadhatjuk. Elsősorban a vasúton, az elővárosi közlekedésben indultak meg azok a fejlesztések, illetve vannak folyamatban azok a fejlesztések, melyek némi enyhülést és segítséget adhatnak, azonban csodavárással tekinteni ezekre a beruházásokra sem szabad. Ez nem fog minden problémát megoldani, enyhíteni fog, bizonyos feszültségeket old, de semmiképp sem teljes és komplex megoldást ad. Nagyon fontos hangsúlyozni a komplexitásnak a kérdését, hiszen a közösségi közlekedésben gondolkodni egyedül semmiképp sem szabad. Mindig figyelemmel kell lenni az egyéni közlekedésre, a gyaloglásra, a kerékpározásra. De a háttérben fut annak az iparos útnak a szimulációja, amit akkor készítettünk, amikor ennek az engedélyezési terve készült, illetve még előtt a csomóponti vizsgálat során. Ugye látszik az iparos útnak már a bővített megoldása, illetve a lehajtóknak a jelzőlámpás típusú kialakítása. Ez egy reggeli állapotot mutat. Ha ma kimegyünk, hát jól tudjuk, hogy a Budapest irányába fölkanyarodó forgalom ugye hosszan áll végig Érd centruma felől. Ezt a problémát meg tudja oldani. Tovább megyek, mert a videó egy kicsit hosszabb. Nézzük meg a délutánt. Bocsánat. Vissza. Ugyanezt nézzük meg a délutáni helyzet. A délután mit mutat? Délután Budapestről érkezve az autópályán szembesülünk azzal azt hiszem nem túlzás azt mondjuk, hogy életveszélyes szituációval, ami ott kialakul. Hogyha azokat a kis sárga pöttyöket, mint autókat figyeljük, közel a fele, de lehet, hogy adott esetben több, mint a fele az itt megjelenő forgalomnak az M0-ás után az Érdnél lejönne a pályáról, és csak a fele megy tovább. Mindenre ez a lehajtó kialakítás, illetve a lenti csomóponti kialakítás, hogy ezt fogadni tudja, nem alkalmas. Azonban, hogyha ezt átalakítjuk, a csomópont jelzőlámpássá válik, ahogy azt itt látjuk, az a szabályozás, hogy egy zöld jelzésre, szabad jelzésre szabadon áramolhat a gépjármű folyamat, tulajdonképpen le tudja szívni ezt a forgalmat az autópályáról. Tehát az autópályáról már le tudjuk hozni ezt a forgalmat ezzel a megoldással, de mit tettünk? Ugye Érdre rá eresztettük azt a forgalmat, ami most egy kicsit ott távol tartotta, illetve kisebb ütembe eresztette rá a hálózatra. Mi lesz majd a gyenge pontja? Most az a Törökbánki Sóskuti Bajcsányi úti csomópont, ami ezt a rendszert zárja, jelen esetben egy körforgalommal, de már megkészítve azt a jobbra kanyarodó direkt lehetőséget, ami egy olyan hálózati elemnek a felhasználására kerül betervezésre, ami nagyon fontos, hogy Érd belső közlekedési hálózat szerkezet és fejlődjön. Ugye ma egy észak-déli tengely létezik gyakorlatilag, ugye a Bajcsy-Zsilinszky útnak a vonala, ami Érdet kiszolgálja, pedig ha megnézzük az elhelyezkedését, hát van egy erős észak-déli irányú elnyúlása, és hát ezen az egy kis kétszer egysávos úton ezt fölfűzve, hát finoman szólva is elégtelen kínálatot és szolgáltatást nyújt. Ott van mellett ugye ez a párhuzamos út, amit ma nem tudunk kihasználni, két oknál fogva. Az egyik, igazából közte nem vezetünk rá, az autópálya térségében nem vezetünk rá forgalmat. Ugye erre irányul egy távlati megoldás, ami az autópálya csomópontrendszer bővítését célozza meg, de hiányzik még mindig az az elem,
hogy a vasútnak ez ma nekiütközik. Szerencsére az a vasútfejlesztési projekt, ami a 2013-ig szóló közlekedés operatív programban szerepel, mind a 30-as, mind a 40-es vonal fejlesztését már erre a programozási időszakra tette. Ugye vannak fejlesztések, amelyek már megvalósultak, de megvalósulás előtt áll még a Szászhalom-Baktára, Puszta-Szabolcs irányába menő vonalnak a fejlesztése, illetve a Kelenföld tárnok második vágánynak megépítése. Ennek a projektnek a keretében a vasúti projektnek része jelenleg a Szent István utcai híd megépítése, mely mindkét vonal fölött ugye külön szintű kapcsolatot adnak. Ezzel annak a hálózat jelleg, amit az előbb kivetítettem, értelmet tudunk adni, hogy ez a Velencei útra beköthessen, és tulajdonképpen az észak-déli főhálózati kapcsolatainkat és rendszerünket gyakorlatilag megdupláztuk, és amellett, hogy ezzel hálózatszerkezetben adtunk egy nagy lehetőséget a további fejlesztésekre, lehetőséget nyitottunk egy közösségi közlekedés, buszos közlekedésnek is a jobb megteremtésére. Biztos sokan voltak itt önök közül december 20-án, ha jól emlékszem, ugye valamivel karácsony előtt egy hasonló workshopon, ahol ugye itt új buszok álltak a ház előtt, és megismerhették a városnak azon törekvését, hogy a belső buszos közlekedésében is komoly fejlesztéseket kíván tenni. Ez is azt mutatja, hogy a város elindult azon az úton, ami egy komplex, minden módon és mindenkire figyelő közlekedésfejlesztést, egy rendszerfejlesztést irányoz elő, és befejezésül hagy utaljak polgármester úr szavaira, aki sikertörténetnek nevezte a csatornázást. Azt kívánom, hogy a következő sikertörténetre, a közlekedés rendszer fejlesztésére hivatkozhasson néhány év múlva, polgármester úr. Köszönöm szépen!